Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Hagymalekvár konyhájában. Ebben a videóban egy egyszerű, ám de nagyon finom és nagyon-nagyon epres tortácska elkészítését láthatjátok. Nem tartalmaz sem lisztet, sem pedig cukrot, így gluténérzékenyek is bátran fogyaszthatják. Lehet, hogy most néhányotok megkérdőjelezi azt, hogy azt mondom, egyszerűen elkészíthető így ránézésre, de higgyétek el, ha követitek a videót, meg fogjátok látni, semmilyen bonyolult művelet nincs benne, és remélem a végén ti is úgy fogjátok gondolni, hogy ez egy egyszerű, de nagyszerű recept, és nem mellesleg nagyon finom is. A tésztájához csak darált mandulát használtam, és minden rétegében található eper, így az eperkedvelőknek ez maga a mennyország. A szaftos eperdarabos mandulás piskóták közé bőven került a fincsi eperkrémből, nem sajnáltam belőle, és a biztonság kedvéért azért még ebbe is szórtam felkockázott eperdarabokat, nehogy véletlenül kevés legyen a tortában az eper. Szóval krémben nincs hiány, így a végeredmény egy mennyei finom habos-babos tortácska lett, bár én személy szerint elfogult vagyok a mandulás tésztájú süteményekkel. Nos, miután ennyiszer sikerült egymás után elmondanom azt, hogy eper, itt az ideje, hogy rátérjünk erre a fincsi epres receptre. Ha érdekel titeket az elkészítése, akkor feltétlenül tartsatok velem. A tésztához szükségünk lesz 7 darab emmes tojásra, 150 g darált mandulára, 30 g 4-szeres erősségű édesítőre, fél csomag sütőporra, és én egy zéró vanilint is, őrölt vaníliát is tettem bele, de ha valaki csak az egyiket szereti, akkor elég az egyik, ki mit szeret, ki mit használ. A tojások fehérjét elkezdtem habbá verni, majd amikor már elkezdett habosodni, akkor adtam hozzá egy kevés édesítőt, és így vertem tovább. A tojások sárgájához hozzáadtam a maradék édesítőt, a vaníliát, egy fél kávéskanálnyi vanília őrleményt is tettem bele, és ezt is kivilágosodásig habosra kevertem. A sütőport hozzákevertem a darált mandulához, és több részletben elkevertem alacsony fokozaton ezzel a tojássárgás keverékkel. Hogy egyre többet adunk hozzá, egyre sűrűbb lesz a massza, egyre nehezebb lesz keverni, de aztán ezt elkezdjük lazítani a tojásfehérje felvert habjával, és így majd egyre inkább kezelhetőbb masszát kapunk. Először még géppel bátran keverjük el, amíg könnyebb lesz majd vele bánni, és amikor már egy jól kezelhető, keverhető masszát kapunk, akkor hozzá keverhetjük az egészet a tojásfehérje habhoz. Nálam ez azért is volt praktikus, mert az egy nagyobb tál, és ebben jobban át tudtam forgatni, óvatosan, nagy mozdulatokkal, hogy ne törjön össze a jól felvert tojáshabunk. Amikor homogénre kevertem a masszát, én tökéletesen kimérve 3 részre osztottam, és 3 darab 18 cm átmérőjű tortakarikában sütöttem ezt ki. 175 fokra előmelegített sütőben nagyjából 20-22 perc alatt sült meg, de végezzetek tűpróbát. Amikor így elegyengettem mind a 3-at, akkor én egy ilyen 70-80 g epret apróra felkockáztam, és ezzel még megszórtam. Tehát itt tulajdonképpen ennek a tortának minden részében van eper. Arra vigyázzatok, hogy a szélére ne kerüljön teljesen ki a szélére ilyen kis eperdarab, én is majd később itt vissza igazgattam egy kis kanállal, ami nagyon a szélére pottyant, hogy szép széle legyen, mert ez egy kicsit így bemélyed a tésztába, ahogy sül, és ott ilyen nem egyenletes a felülete, de én a szélét akartam, hogy mindenképpen egyenletes legyen, tehát ami a szélére pottyant, azt így bekotortam, és ezután megsütöttem. Amikor elkészültek a tészták, akkor rácsra téve hagytam kihűlni, majd amikor kihűlt, akkor kicsomagoltam, kivágtam a tortakarikából. Ezt egyébként korábban is elkészíthetitek, és hogyha nem azonnal kezditek a betöltést, amint kihűlt a tészta, akkor érdemes foltpakba csomagolva egy hűvösebb helyen. Nem kell hűtőbe tenni, hűvösebb helyen tartani, hogy ne száradjon ki. Ezek egy ilyen jó 2 cm vastagságú kis lapocskák lettek, és nagyon-nagyon puha, és hát a mandula miatt nagyon-nagyon finom is. Én nagyon szeretem ezeket a mandulás piskótákat. Az eperpüréhez szükségünk lesz 150 g fagyasztott eperre, egyébként frisset is használhattok, ha az van, és ízesítésnek édesítőre és citromlére ízrész szerint. Én a citromlevet mindenképpen javaslom, mert a gyönyörű szép színét így meg fogja őrizni a hőkezelés után is. Tehát miután hőkezeltük és ízesítettük az epret, éppen csak puhítsuk meg, tehát csak ennyire kell hőkezelni, és amikor már
megpuhult, akkor botmixerezzük át, majd pedig az apró magok miatt egy szűrőn passzírozzuk át, hogy ne recsegjen a fogunk alatt majd a krémben a sok apró pici magocska. Ha átszűrtük, akkor tegyük félre felhasználásig, és hagyjuk kihűlni. A krémhez szükségünk lesz 350 g krémsajtra, ez lehet mascarpone vagy sima, vagy akár vegyesen is tökéletes, 250 ml tejszínre, 150 g friss eperre, zselatinfixre, én 2-t ide készítettem, de ez attól függ, hogy az eperpürénk az mennyire lett híg, 15 g négyszeres porédesítőre, és majd az eperpürére. A jól lehűtött tejszínt kezdjük habbá verni. Én felhasználás előtt az edénnyel együtt pár percre be szoktam dobni a fagyasztóba, és így tökéletesen fel lehet verni. Amikor elkezd habosodni, adjunk hozzá egy pici édesítőt, és így verjük tovább. Én ezen a ponton adtam hozzá az egy zselatinfixet, és ez elég is volt végül nekem, ugyanis nem lett ilyen nagyon híg ez a püré, tehát nem láttam szükségét, hogy még egyet hozzáadjak, de ha valakinek esetleg hígabb lett ez a püréje, több vizet engedett az eper, akkor adhat hozzá 2 is. Ezután a krémsajtot is elkezdtem kikeverni az édesítővel, hozzáadtam a felvert tejszínhabot, ezzel is alaposan átkevertem, majd elkezdtem hozzáadagolni több részletben az eperpürét, amit természetesen már akkorra kihűtöttem. Itt azért érdemes több részletben hozzáadni, mert akkor jól felveszi a krém, nem higul fel hirtelen, hanem apránként jól hozzá tudjuk keverni. Amikor hozzákerült az összes püré, végén már csak egy spatulával forgattam át. Tehát elkészültek a piskóták, készen van a krémünk, és elkezdhetjük összeállítani a tortát. Egy nagyon pici krémet kentem a tortakartonra, és rátettem, vagyis ez egy tortadob, rátettem az alsó piskótát. Így nem fog elmozdulni, majd a krémet nagyjából 2 részre osztottam, és egy adagot elkentem ezen az alsó tésztarétegen. Jó vastagon kenhetitek bátran, mert jut a krémből, és egyébként is az volt a cél, hogy jó vastag krémréteg legyen benne. Elegyengedtem rajta. Én már itt rá is húztam egy tortakarikát, amit belülről acetátfóliával ki is béleltem, így egyszerűbb az összeállítása, stabilabb marad a torta, könnyebb dolgunk lesz, és megszórtam egy jó nagy adag felkockázott eperrel. Itt érdemes pici kockákra vágni, azért, mert könnyebb lesz szeletelni, szebb szeleteket tudunk majd belőle vágni. A maradék krémet a tetejére nyomtam, itt majd a következő rétegnél látjátok, hogy egyszerűbb, csak nekem már ennyi krém maradt a habzsákba, amit bekészítettem, aztán így a maradékot elkentem a tetején, és utána a következő adag krémből húztam köré egy úgymond kerítést, de ezt majd a következő rétegnél látjátok, hogy jobb csinálni, csak már itt nem akartam variálni vele. Elegyengedtem, jöhetett rá a következő réteg tészta, tehát egy jó adag krémet elkentem a tésztán, mert most ez a sorrend az egyszerűbb, amit most láttok, és így húztam körbe egy kerítést, és ebbe, miután elegyengedtem, ebbe szórtam bele az eperdarabokat. Egy kis krémet az eperdarabokra is kentem, hogy ne a gyümölcs érintkezzen közvetlenül a tésztalappal, hanem legyen közötte egy pici krém, és a felsőt megfordítva tettem rá, tehát az eperdarabos résszel lefelé, és így a tetején majd egy szép sima felületet kapunk, kis krémet elkentem rajta, hogy ne száradjon ki ez a rész, amíg a hűtőben tartjuk legalább egy éjszakát, vagy 6-8 óra hosszát, hogy jól összeérjenek az ízek, stabilizálódjon a sütemény, ezután egy folpakkal lefettem, letakartam, és betettem a hűtőbe. A burkolókrémhez szükségünk van 50 g vajra és 50 g fehér csokira, itt láthatjátok én melyiket használtam, itt egy picit többet látok, mert ez más süteményhez is készült, és nem akartam kétszer elkészíteni, de ehhez a tortához ez a megfelelő mennyiség, ami elhangzott. A szobahőmérsékletű lágy vajat elkezdjük pár percig kihabosítani, ez egy 3-4 percet igénybe vesz, majd mikor már jó krémes, akkor hozzáöntjük a felolvasztott, de már szobahőre hűlt fehér csokit, és egy 2-3 percig ezzel is tovább keverjük. És ilyen szép, krémes állagú burkolókrémet kapunk. Másnap kicsomagoltam a tortát, ahol egy picit kellett, megigazgattam a krémnek a szélét. Ezután az elkészült burkolókrémhez a maradék krémet én hozzákevertem, ha nektek nem marad ki, akkor nem szükséges, csak a burkolókrém is tökéletesen elég lesz mennyiségbe, mivel egy
rétegben fogjuk csak ezt a tortát burkolni, tehát ez egy ilyen félig pucér torta lesz. Én adtam hozzá egy kis ételfestéket. Ha ti is szeretnétek rózsaszínre, akkor lehet hozzáadni, éppen csak egy keveset, hogy legyen egy pici rózsaszín színe. Én is csak egy kis kivett krémet színeztem, hogyha nehogy nagyon erős rózsaszínű legyen az egész. Epres íz az volt benne, mivel nekem az eperkrémből maradt, így nem csak az ízében, hanem a színében is egy picit emlékeztetett az eperre. Szóval, hogyha nektek nem marad ki krém, akkor sem kell aggódni, ez a burkoló krém mennyiség elég lesz beburkolni a tortát, és nem véletlenül mondtam az elején, hogy nem szerettem volna az eperdarabok a szélére kerülnek a piskótának, hát ez pont ezért volt, hogy épp széleket kapjunk, mivel az egy rétegű burkolás miatt át fognak látszani ezek a piskóta rétegek, és nem mutatott volna jól, ha ott egy ilyen eper darab, vagy egy kis eper darab miatti kis luk kikandikál, és nem lett volna egyenletes a felülete. Így ezúttal most ezt az egy rétegű krémet próbáltam a lehető legprecízebben elkenni rajta, és az oldalán teljesen visszahúzni, egészen addig leszedni a krémből, amíg egyenletesen nem látszanak ezek a piskóta rétegek, de ha valakinek úgy nem tetszik, ahogy én beburkoltam az oldalát, akkor egy hagyományos egyrétegű burkolást is készíthet, elég lesz rá a krém. És már csak a díszítés maradt hátra, mi mással is díszíthettem volna, mint ezekkel a csoda szép eperszeletekkel, de ez már, ahogy mondani szoktam, mindenkinek a fantáziájára van bízva. Ezen kívül liofilizált gyümölcs, mentalevél és egy kis ehető virág is került a tetejére. Ezzel el is készült ez a mutatós kis tortácska, szerintem igazi cuki kis darab lett, láthattátok, az elkészítésében sincs semmi bonyolult, és mivel düpörög az eper szezon, remélem sokan el fogjátok készíteni. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornámra, ha még nem tettétek meg. Kövessetek az Instagramon és a Facebookon is, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!